be, hogy gta hungary.hu. Egy kicsit tölt, várni kell rá. Nem szokott ilyen sokáig betölteni, na. Itt egyszerű, ez egyszerű, mint a hasmenés. Itt kerestük egy olyat, hogy letöltések, nem muszáj regisztrálni, én sem regisztrálok, így töltök a dolgokat. Na. Rámentek ide, hogy letöltések. Igen. Itt megkeresitek a GTA San Andreas-t, vagyis csak annyira is írva, hogy San Andreas. És itt van, látjátok, hogy itt vannak a járművek, ez meg van nyitva, repülők, helikopterek, autók, és ha lejjebb húzom, itt vannak, hogy motorok és buszok. Na most én azt fogom csinálni, hogy most kiválasztok egyet, nem tudom melyiket, mondjuk rakjunk be egy Ferrarit. Na, Istenem, miért csinál ezt velem? Itt vannak a Ferrarik, és mondjuk, jó legyen, berakom ezt, egy Forma 1-es Ferrari 2005-öset berakok. Így. Csak annyi kell, hogy rákattintotok a mappára. Vagy szerver 1, vagy szerver 2, a ritka esetben szerver 3-ról letöltitek. Rákattintotok erre a számítógépre, vagy mi a szarra. Majd kijön egy ilyen, nekem ilyen jön ki, lényeg mirror file. Oké, file mentése, nem megnyitás mentés. Ezt ki is törölöm innen. És van egy ilyen. Na. Most éppen még keresi a vírust. Jó. Vírusmentesen leszedte. És most ami még egy dolog kell hozzá, hogy be tud rakni, azt is ugyanitt a letöltéseknél találod meg. Azon belül a San Andreas. Na. Itt van a San Andreas. És programok. Lehúzzátok és itt egy a programok. Rákattintotok. Na, töcsed már. Elmentek egészen a végére. Itt van egy ilyen, hogy 1/4. Egészen elmentek a 4/4-ig. És ehhez, hogy le tudjátok tölteni, kell egy olyan, hogy EMG Tools. Ja, még egy kicsit. Gyerünk. Itt van az alján, hogy EMG Tools. Erre rákattintatok, ugyanúgy kidobja, hogy szerver, egy letöltés, file mentése. És amikor megnyitjátok, akkor azt meg tudom nektek mutatni, azt amikor megnyitjátok, akkor lesz egy ilyen nektek, hogy nem itt, hanem itt is, remélem, nem hiszem, hogy nem biztos, hogy megvan, még lehet, hogy már kitöröltem. Elnézést, csak megy a mosógép, úgyhogy nem hallottok rendesen, az nem direkt van. Fú, baszki. Na mindegy, nem találom most. Az a lényeg, hogy ilyen viral fájba adja le. Nem. Ezeket, amiket látok, ezeket már mind beraktam a játékba magamnak. Na mindegy, most itt nem találom. Annyi lesz, hogy kaptok egy ilyen... Ugye, kaptok... na, azt levisszük. Kaptok egy ilyet, és ezt meg kell nyitni. Mint ahogy én. Most megnyitom ezt. Az lesz, hogy EMG Tools. És ugyanígy kijön, és lesz nektek itt egy ilyen kis mappa, szürke, és EMG Tools sem SA, vagy mindegy lényegtelen. És ezt kihúzzátok, így fog kinézni az ikon. Na ahhoz, hogy be tudjam rakni, kell 3 dolog. Az első, kell, hogy egy letöltés, amit be akarok rakni. Az a lényege, hogy megnyitom. Keressetek, 2 fájlnév lesz, egyik az .dff, másik meg .txd. Nyissátok meg az EMG Tools-t, majd itt a fájlnál nyomjatok a Open-re,
És itt nektek nem biztos, hogy ki kell keresnetek ezt mindet, és a GTA San Andreas mappán belül, a Models mappán belül lesz nektek egy ilyen, rámentek a GTA 3-ra és megnyitjátok. Mint látjátok, rengeteg fáj van, nem kezdek el most keresgélni. A harmadik dolog, ami kell a GTA San Andreas mappáján belül, itt is a Models kell nekem. Ide fogjátok, és áthúzzátok ezt a Horting, és nem nekem Horting, nektek biztos más, és ez a TXD és a DFF fájt megfogjátok, és áthúzzátok. Majd ezt nyugodtan már bezárhatjátok. Rákattintotok a AMG Tools-ra, nyomtok egy F2-t, ami a... Hoppá, baszki. Ma, szopassatok! És na igen, most lehet, hogy valamit elbasszam, majd meg fogom nézni, na mindegy. Itt nekem az a neve, hogy Hot Ring. Ide beírjátok, hogy Hot Ring, majd nyomtok egy következő keresést, és itt van DFF file. Nyomtok commands, replace. Majd megnyitás. Kicsit vártok, utána utána megint nyomtok egy F2-t, majd beírjátok utána egy TXT. Következő keresése, commands, replace, megnyitás. Ja. És készen is van, bezárjátok szépen. Ezt nem arra kell. Anyád úristenit. Mondom, bezárjátok, elindítjátok a játékot, és hogyha alapvárosba vagytok még, és nem találjátok, akkor ne kezdjetek el pánikolni. Én is nekem volt egy olyan történetem, amit egyik videóban már elmondtam, hogy beraktam egy Ferrarit, és elkezdtem keresni a városba.